Da, az írtjöttek, hogy az úrvacsorai kegyszereket Bukarestbe vigyék a múzeumba 2 évre kiállításra. A Misztótfalusi Kis Miklós gyűjtemény pedig teljes egészében Kolozsvárra. Palástot vettem magamra, és a Romániában jóvá hagyott ágendás könyvből román nyelvre lefordítottam, felolvastam egy részletet a lelkész szenteléskor elmondott lelkészi esküvőről. Egyházunk törvényes jogait, szabadságát, függetlenségét fenntartani, védelmezni és fejleszteni szent kötelességemnek ismerem. A sok pró és kontra beszéd után végül is úgy távoztak el, hogy a kegyszereket és a gyűjteményt nem vitték el. A kegyszerekhez eszményi értékű kötődése volt a gyülekezetnek, mivel abból az úrvacsorai pohárból és kenyérosztott tányérból Misztótfalusi Kis Miklós is úrvacsorázott. Németországban lakó Molnár József, író, nyomdászmester megtudta, hogy Misztótfaluban Misztótfalusi Kis Miklós emlékgyűjtemény létesült 1966-ban, melynek anyagát a névrokona a helybeli lelkipásztor Molnár József Károly gyűjtötte. Németországban Molnár József nyomdászmester megszervezte a Misztótfalusi Kis Miklós Alapítvány. Az összegyűlt pénzösszeget 1990-ben elhozta Misztótfaluba, szépen rendbe tette a Misztótfalusi Egyház régi parókiáját, a szobákat, az imatermet. Elhozta a saját gyűjteményét is, kibővítve a régiekkel, mindent szépen elrendezett. Esedi Árpád lelkipásztor, Pózán Edit gondoknővel, a presbitériummal, az egyháztagokkal sokat fáradoztak a templom és az egyházi épületek karbantartásával. A Misztótfalusi Kis Miklós emlékét hűséggel ápolták és ápolják. A lelkipásztor házaspár szívügyének tartja a megkevesbedett egyháztagok összetartását és megmaradását. Találkozásokat szervezték, és amelyeken részt vettünk, lelkünk mélyén mindig úgy éreztük, hogy hazajöttünk Misztótfaluba. Tisztelettel és szeretettel gondolunk vissza a Misztótfaluban eltöltött 30 év lelkészi szolgálatom idejére. A misztótfalusi román és magyar nép lakósaira, a falu vezetőségére, akikkel a békesség útján járva egymás hitvallását, anyanyelvét kölcsönösen tiszteletben tartottuk. Így Jézus Krisztus által keresztény, felebaráti szeretetben éltük napjainkat. Mai nap a harang hívogató hangjára nagy örömmel gyűltünk össze a Misztótfalusi templomba. Áldja meg az Isten mindazokat,
akik adománnyal, imádsággal, vagy bármiben segítettek a szobor elkészítésén. Kiemelném Deák Árpád, szobrász művésznek alkotását, mivel hogy eredeti kép vagy festmény nem volt található, de mégis sikerült Miskolc Kalocsi Kis Miklós tekintetében kiábrázolni az alázatot, a benne égő hitet, kitartás, hűségét nemzetéhez és hazájához, és az ember szeretetet, mert jellemezte egész életünket. Köszönjük! Köszönöm, hogy meghallgattak. Végezetül hazatérve otthonainkban, vigyük magunkkal Miskolc Kalocsi Kis Miklós emlékét és imádságából hozzám szóló üzenetét. Most szóról szóra az Aranyos Bibliából meglévő imádságot olvasom fel. Uram Isten, gyomlálj ki közülünk minden gyűlölséget, visszavonást, haragtartás, bosszúálló lelket, és ajándékozz meg bennünket igaz értelemnek, békességnek, hasznos tanásnak és erősségnek, egyességnek, igaz atyafői szeretetnek és isteni félelemnek lelkével, hogy mind a te nagy nevednek tisztességére tartozó dolgokban, s mind a mi hazánkban, s abban lévő anyaszentegyházadnak oltalmazására és megmaradására szolgáló ügyedben egyetértessünk, egyet akarhassunk, és egy szívvel, lélekkel nagy hasznosan szolgálhassunk. Amen. Életét és munkáját, hiszen könyvének sokaságban még a magyar éveiben.